tarsoly, mert arról beszélgettünk az elején, mikor megalakult a zenekar, hogy mindenki hozott valamiféle tudást, valamiféle attitűdöt, hozzáállást, amit így bedobtunk a közösbe, a tarsolyba. Ez a hivatalos. Mert mindenki hozza, amit hoz, és beleteszi a tarsolyba. Azért tarsoly, mert nagyon sok minden van a tarsolyban. Hát, ha ültünk a konyhába, azt anyám bedobta ezt a nevet. Ez az igazi. Balázs felhívott, hogy mit szólnék ahhoz, hogy zenekari tag legyek. És válaszoltam neki, hogy leszek szívesen. A zenekar 15 évvel ezelőtt Bence Mátyással alapítottuk ketten, illetve voltak még tagok a zenekarban, de a mai formációban végül is mi maradtunk. Amikor először rám írt a Matyi, így mondom, úristen basszus, a tarsolyi zenekarba hívnak, biztos Matyi nem ér rá, és nekem kell megcsinálni az egészet. Mondom, színinfarktus, mondom, átom, én levert a vízi, ezt nem vállom el. De nyugodtan írjál neki vissza, Mondom, oké, persze, akkor azt hiszem Törökszent Miklósra mentünk táncházat muzsikálni, és oda mentem veletek először. Tök jó volt. Hatalmas kimaradás, ez volt első. Bekerültem a konziba először, és igazából ott gyakorolgattunk. Matyi megkérdezett, hogy van-e kedvem esetleg egy zenekarba zenélni, megpromózta, hogy milyen jó lesz ez, és egyből adott egy csomó feladatot. Ez már 15 éve. Gyakorlatilag az első fél évben már bekerültem körülbelül. Sok szeretettel várunk mindenkit a 15 éves jubileumi koncertünkre. Március 21-én Fonó Budai Zeneház 19 órai kezdettel, Ahol a testvérzenekarunkkal, az Agyva Bandával fogunk muzsikálni. jobb, ha siettek, a jegyek nagyon fogynak. A koncert után pedig egy hatalmas táncház is lesz. Gyertek!